Sziasztok! Ez a Retrotech Hungary YouTube csatornája. A legutóbbi olcsó kínai erősítővel kapcsolatos tapasztalataim után egy kicsit felbátorodtam, és arra gondoltam, hogy kipróbálok egy olyan erősítőt is, ami azért már szabad szemmel is jól látható összegbe kerül. Az internetes kereséseim során botlottam bele az AIHIMA A07-es erősítőbe, amely egy sokkal fejlettebb és jobb minőségű Texas Instruments végfokot tartalmaz, mint az előző olcsó erősítő, amit ezen a csatornán teszteltem. Az erősítőről található független mérések nagyon impresszív paramétereket vetítenek előre. Természetesen egy erősítőnek nem csak az alapvetően statikus méréseken kell jól szerepelnie, hanem az olyan sokkal szubjektívebb teszteken is át kell menniük, mint a saját fülünk. Tehát a főcím után megnézzük, hogy a parád és mérési eredmények vajon hallhatóak-e, és tényleg olyan jó-e ez az erősítő, mint ahogyan arról több fórumon is olvashatunk. Nos, hát akkor kezdjük is el. Szóval a szakmai szempontokat figyelembe véve talán az audiosciencereview.com-on találjuk meg a legrészletesebb és leghitelesebbnek tűnő mérési eredményeket erről az erősítőről. Aki ismeri Amir Majidimer munkáját, az tudja, hogy méréstechnikai szempontból, ha nem is tökéletes, amit csinál, de egy saját és következetes metodika alapján méri meg a hifi cuccok paramétereit, amelyeken persze lehet vitatkozni, viszont a mérési eredményei mindenképpen összehasonlíthatóak, tehát ha van is hiba az általa elkövetett mérésekben, azok konzekvensen jelen vannak minden mért eszköznél. Bevallom, én sem értek egyet mindennel, amit ő csinál, viszont kétségkívül elvégzi azt a munkát, amit a hifi gyártóknak kellene, azaz, amit a hifi gyártók egyáltalán nem csinálnak, mégpedig azt, hogy egységes metodológia alapján megismételhető mérésekkel igazolják a termékek minőségére és főbb paramétereire vonatkozó állításaikat. Szóval jobb hiány az ilyen magányos partizánok maradtak nekünk, és ezt viszont kénytelen vagyok én is elfogadni. Ezt csak azért szerettem volna elmondani, mert a továbbiakban közölt mérési eredmények az ő munkáján alapulnak, és ezeket szeretném kiegészíteni az én szubjektív tapasztalataimmal. De nézzük először is magát az erősítőt. Egy nagyon egyszerű fekete színű fémdobozról van szó, amelyen elől egy hálózati kapcsoló és egy hangerőpotméter található. A hátlap már ennél mozgalmasabb. Találunk rajta egy 3,5 mm-es vonalkimenetet, amelyre nincs hatással a hangerőpotméter állása, tehát ezen a kimeneten keresztül az erősítőt tovább fűzhetjük egy másik erősítőbe, vagy egy fejhallgató erősítőbe. Emellett találjuk a szabvány RCA bemeneti csatlakozót, amely képes vonalszintű jel fogadására is, illetve ettől jobbra vannak a hangfalak csatlakoztatására szolgáló terminálok. A terminálok képesek szabvány banándugókat, villáscsatlakozókat vagy akár csupasz kábelt is fogadni. Arra viszont érdemes figyelni, hogy eléggé közel vannak ezek a terminálok egymáshoz, amit figyelembe kell vennünk a banándugók méretével kapcsolatban. Végül a hátlap jobb szélén egy 5,5x2,5 mm-es DC jack tápbemenet található. Az erősítő a Texas Instruments TPA3255-ös végfok IC-n alapul, amelyet maga a gyártó is prémium hangminőségű termékként apostrofál. Gyakorlatilag 18 volt és 53,5 volt között bármilyen tápfeszültséggel üzemeltethető, és a kimenete többféleképpen is konfigurálható, beleértve a sztereó, a mono, a 2.1-es vagy akár a 4 különálló csatornát is. Az erősítő természetesen ebben az esetben is D-osztályú. A TI végfok IC ultraalacsony torzítással és kimeneti zajjal rendelkezik, amelyek együttesen több mint 111 decibel jelzaj viszonyt tesznek lehetővé. Ez a chip egészen 100 kHz-ig képes a rákötött jelet erősíteni, ami ugyancsak elég impresszív adat, és lehetőséget adhat a nagy felbontású anyagok erősítésére is. Ez a végfok IC 315 wattot tud kipréselni magából sztereó módban és 600 wattot mono üzemmódban, ami kiválóan alkalmassá teszi aktív hangfalak vagy aktív mélynyomók meghajtására is.
Természetesen ezek az adatok 4 ohm terhelésre értelmezhetőek, és nyilván ilyen nagy teljesítmény esetén már a torzítás is jelentősen megnő, akár a 10%-ot is elérheti. Akármilyen jó paraméterekkel is rendelkezik egy ilyen végfok IC, ha nem megfelelő alkatrészekkel van körülvéve, akkor az a hangminőségre is hatással lesz. Térjünk vissza egy kicsit ehhez a 2x300 wattos adathoz. Ezt az erősítőt az AIHIMA úgy reklámozza a honlapján, hogy a kimenő teljesítménye 2x300 watt. Nos, ez ebben a formában szerintem egy nagyon optimista állítás, mert bár a felhasznált végfok IC valóban képes erre a teljesítményre, megfelelő tápellátással és megfelelő hűtéssel, de ezzel a viszonylag szerény méretű hűtőbordával egy zárt, szellőzetlen dobozba zárva biztosan nem, vagy csak igen rövid ideig. Ugyanez igaz a jelzaj viszonnyal kapcsolatos adatra is, amivel szintén a TPA-IC gyári adataira reflektálnak, viszont ez az adat erősen függ a felhasznált tápegység és az erősítőt alkotó egyéb alkatrészek minőségétől is. A teljes harmonikus torzítási értéknek ellenben a gyárinál pesszimistább adatot adtak meg. Ajánlott tápegységnek egy 48 voltos és 7,5 amperes eszközt javasolnak, ami logikus választás, viszont egy ekkora tápegységből sem tudunk kivenni csatornánként kb. 150-160 wattnál többet, tehát valójában ők sem gondolják komolyan ezt a csatornánkénti 300 wattos értéket. Szóval azt tudnám javasolni, hogy a komponensek gyári adatai helyett érdemesebb lenne inkább megadni az erősítő valós körülmények között mérhető teljesítményét, azaz azt a teljesítményt 4 és 8 ohmon mérve, amely normál hőmérsékleti viszonyok között tartósan kivehető az erősítőből anélkül, hogy a TPA chip letiltana a túlmelegedés miatt. Az erősítő lehetne szofisztikáltabban is megtervezve, nagyon sok kompromisszumot kötöttek a kisméret érdekében. Az alkatrészek minősége átlagos, de például találunk 2 Nichicon kondenzátort is az erősítő kimenetén. Igaz, ezek elég közel vannak a hűtőbordához, ami nem éppen ideális, mert felesleges hősoknak teheti ki ezeket az alkatrészeket. A bemenet 2 műveleti erősítővel van meghajtva, amelyek foglalatba vannak építve, ezért forrasztás nélkül is cserélhetőek. Egyedül a hangerő potméterrel kapcsolatban találtam egy kis problémát, mégpedig azt, hogy nagyon érzékeny és egészen kis elmozdulásra is igen nagyot nő a hangerő. Ezt esetleg lehetett volna úgy méretezni, hogy inkább logaritmikus és sokkal finomabb legyen, hiszen amúgy sem cél és lehetőség mind a 300 wattot kitekerni vele az erősítőből. Szóval nem egyszerű halkan hallgatni ezt az erősítőt, ha vonaljelszintű forrást kapcsolunk a bemenetére. Ez az izgága viselkedés tovább súlyosbodott akkor, amikor a korábban említett műveleti erősítőket kicseréltem a Newsys 8920-asokra. Nyilván a fetekből épített műveleti erősítő eltérő karaktere tovább ront a hangerőállítás finomságán, ellenben hangminőség szempontjából nagyon is kívánatos előrelépést jelentettek a gyári ENE 5532-esekhez képest, amelyek egy kicsivel nyersebb karaktert képviselnek. Amúgy lehetőség van az alap műveleti erősítők helyett LM4562-esekkel is rendelni ezt az erősítőt némi felár ellenében. A csipek cseréje nem valami egyszerű, főleg a baloldalié, mert nagyon közel vannak az egyéb alkatrészek hozzájuk, és nehéz a célszerszámmal hozzájuk férni. Továbbá az ezen az oldalon található kondenzátorok élettartamát is jelentősen csökkentheti a hűtőborda közelsége. Nos, akkor fussunk gyorsan végig AMIR mérési eredményen, hogy megértsük azt, hogy valós körülmények között mit lehet kihozni ebből az erősítőből. Hozzátenném azt, hogy AMIR a méréshez egy nem túl szofisztikált 48 volt és 3 amperes, valamint 32 volt és 5 amperes tápot használt. Egyik táp sem alkalmas arra, hogy a maximumot kicsavarjuk ebből az erősítőből, de azt hozzátenném, hogy én teszteltem egy hasonlóan egyszerű 24 volt és 5 amperes tápegységgel is ezt az erősítőt, és a Klipsch R51M hangfalaimat gond nélkül meghajtotta, és normális alacsony hangerőn igazából a Fine Audio F502-es hangfalaimnál sem volt
különösebb hiányérzetem. Azért annak az érdekében, hogy pontos képet alkothassak ennek az erősítőnek a képességeiről, vásároltam hozzá a gyártó ajánlásának megfelelő kapcsolóüzemű tápegységet, amely 48 voltot és mellé több mint 8 ampert tud tartósan leadni, szóval a táp ebben az esetben nem lehet szűk keresztmetszet, már ami a rendelkezésre álló teljesítményt illeti. Egyedüli hátránya ennek a maximalista hozzáállásnak, hogy a táp pont a duplájába került az erősítőnek. Na de térjünk vissza a mérési eredményekhez. A képernyőn az erősítő frekvencia menetét láthatjátok, amihez sok hozzáfűzni való igazából nincsen. Lehet látni, hogy 20 Hz és 10 kHz között gyakorlatilag biliárdasztal egyenes a frekvencia menet ennek az erősítőnek, és 10 kHz és 20 kHz között is kevesebb, mint 1 decibelt esik a görbe. Nos, aki az ilyen mértékű csökkenést meghallja, az jelentkezzen nálam, szívesen csinálok vele egy mély interjút a csatornámon. Én úgy gondolom, hogy ez az eredmény abszolút és többszörösen túlszárnyal mindent, amit egy ilyen olcsó erősítőtől elvárhatunk, és bár a kimeneti aluláteresztő szűrő eléggé agresszívnek és konzervatívnak tűnik, de szerintem ez egy jó mérnöki döntés, mert talán sokkal fontosabb, hogy a kapcsolás zaja egy D-osztályú erősítőnek nem elegítse feleslegesen a magas hangszórókat, mint az, hogy az erősítő át tudja vinni a csak denevérek számára hallható frekvenciákat is. Szóval, amit ennek az erősítőnek a bemenetére rákötünk, gyakorlatilag azt fogjuk tűpontosan kapni a kimenetén is. Ez a fajta transzparencia és precizitás a meghallgatási tesztek során is tökéletesen előjött, tehát az, amit füllel hallunk, tökéletes összhangban van azzal, amit Amir mért. A következő grafikon a csatorna áthallás. Csatorna áthallásnak nevezzük azt a jelenséget, amikor az egyik csatornán átküldött jelünk a másik csatornára is átszivárog, és ezáltal rontja a csatorna szeparációt és végső soron a sztereotér leképzésének a pontosságát. A grafikonon jól látszódik, hogy ez a paraméter abszolút frekvencia függő. 1 kHz környékén, amely tartományra a fülünk a legérzékenyebb, ez -80 decibel, míg 20 kHz környékén ez felmegy, vagy ha úgy tetszik, leesik -60 decibelre. Ezt a grafikonon a piros vonal reprezentálja, míg a szaggatott türkiz vonal egy tényleg olcsó erősítőt jellemez, végül pedig a szaggatott kék vonal egy $3000 high-end végfok mérési eredménye. Látszódik, hogy az A07-es a két kategória között helyezkedik el szinte pont középen, tehát a gagyitól nagyon messze van, de pont olyan messze egy high-end erősítőtől is. Viszont árban nem a fele, hanem a töredéke egy ilyen drága erősítőnek. Ha azt vesszük, hogy egy jól beállított lemezjátszónak a csatorna áthallása olyan 30 decibel körül van, akkor az erősítő ebben a tekintetben sem fog szűk keresztmetszetet képezni, de természetesen egy CD lejátszó 90 decibel fölötti hasonló paraméterével azért nem tud versenyezni, minden esetre ez nem nevezhető egy rossz értéknek, sőt gyanítom, hogy könnyen találnánk sok márkás erősítőt is hasonló paraméterrel. Nézzünk meg még két adatot, a jelzaj viszonyt és a torzítást. A jelzaj viszony erősen függ az erősítőt meghajtó tápegységtől is, de Amir méréséből kiderült, hogy egy átlagos kapcsolóüzemű tápegységgel sincs sok szégyenkezni valója ennek az erősítőnek. 4 ohmos terhelést figyelembe véve 5 wattos teljesítmény leadásnál a jelzaj viszonya ennek az erősítőnek 82 decibel, ami egy átlagos érték, de ez az érték tovább javul, ahogy a hangerőt tovább növeljük, és elérheti akár a 96 decibelt is, ami abszolút CD minőségnek felel meg. Azt gondolom, hogy ez ismét egy nagyszerű érték, amely egy kevésbé zajos tápegységgel valószínűleg még tovább javítható. Az utolsó grafikonunk a torzítást mutatja be külön 4 és 8 ohmos terhelés mellett. Itt is az látszik, hogy bucira verni ezt az olcsó erősítőt csak a $3000 high-end cucc tudja, sőt egy NAD T758-as házimozi erősítőnél, amelyet a türkiz szaggatott vonal jelenít meg a grafikonon, sokkal kisebb torzítása van, és csak olyan
50 watt teljesítmény leadásnál érik be egymást. Az is világos, hogy a rendelkezésre álló feszültség és áramerősség akár szignifikánsan befolyásolhatja ezt az értéket, szóval ismét csak azt tudnám kiemelni, hogy egy jó tápegység lehet a kulcsa annak, hogy kiaknázzuk az erősítőben rejlő potenciált. Alapvetően, ha 4 ohmmal terheljük, akkor inkább a minél nagyobb áramerősség számít, míg ha 8 ohmmal terheljük, akkor meg inkább a nagyobb feszültségre lesz szükségünk. Ha nem akartok kompromisszumot kötni, akkor mindenképpen a gyártó által ajánlott 48 volt és 7,5 amperes tápegység kell, hogy legyen a minimum. Amíg a teszteléshez használt tápegységeket figyelembe véve maximálisan 77 wattot volt képes kipréselni ebből az erősítőből, azt is az 5 amperes tápegységgel és 4 ohm terhelés mellett. Én úgy gondolom, hogy reálisan valahol ez lehet az az érték, amelyet ez az erősítő ezzel a hűtéssel folyamatosan le tud adni, annyi különbséggel, hogy valószínűleg ezt a 80 watt körüli értéket 8 ohmon is el lehet érni egy megfelelő feszültségű tápegységgel. Ennél nagyobb teljesítményt minden bizonnyal csak viszonylag rövid ideig tud ez az erősítő biztosítani, persze azt is csak akkor, ha a megfelelő tápegység ehhez a rendelkezésre áll. Az már más kérdés, hogy ez a teljesítmény is bőven több, mint amit egy úgymond asztali erősítőnek tudnia kellene, és ez már inkább a rendes hi-fi rackbe pakolt integrált erősítők és végfokok világa, ezért úgy gondolom, hogy ekkora tartalékkal már simán meg tudunk hajtani egy nagy álló hangfalat is. Emiatt is én nem csak olcsó asztali erősítőnek kezeltem az AIHIMA A07-est, hanem bizony az Emotiva A150-es végfokom alternatívájaként is, ezért a most következő az erősítő szubjektív teljesítményére vonatkozó elemzésem ezen az összehasonlításon fog alapulni. Szóval hadd szögezzem le az elején, hogy az Emotiva minden tekintetben jobb erősítő az A07-esnél. Amellett, hogy viszonylag transzparens és semleges hangja van az A150-esnek, sokkal muzikálisabb módon adja elő magát, bármilyen forrásból is hajtjuk azt meg. Érdekes, de nem meglepő módon, ha lemezjátszót használunk forrásként, akkor van a legközelebb a hangja és a tudása a két erősítőnek egymáshoz, amíg ha kiváló minőségű digitális felvételek szolgálnak forrásként, akkor azért az Emotiva sokkal nyíltabb térrel és nagyobb részletességgel mutatja be azokat, mint az AIHIMA. Persze ez egyáltalán nem jelenti azt, hogy a különbség akkora lenne, mint amit a két erősítő közötti árkülönbözet sugallna. Amiben viszont nagyszerű az AIHIMA, az a végtelenül transzparens és kíméletlenül precíz reprodukciója annak a hangnak, amit a bemenetére kapcsoltunk. Akik ezt a fajta analitikus és mérnöki pontosságú hangot keresik, azoknak feltétlenül ajánlom ezt az erősítőt. Ahogy a frekvencia menete is sugallja, nem nyúl bele a hangképbe, és tökéletes dinamikával és pontossággal képzi le a tranzienseket, a hangerő legapróbb változására is azonnal és késlekedés nélkül reagál. Ennek ellenére vagy ennek köszönhetően egy olyan jellegű hangfallal párosítva is megfelelő lehet, amelynek izgágább a karaktere, mint például a Klipsch hangfalak nagy része, de az olyan kiegyensúlyozott darabokkal is nagyon jól együttműködik, mint a Fine Audio F502-es. Ilyen szempontból igazi svájci bicskának tűnik, mert egyik általam tesztelt hangfalból sem emelte ki látványosan azok rossz tulajdonságait, de a jó dolgokat sem rejtette véka alá. Ez az erősítő 68 euróba fájt, és a hozzávaló minden igényt kielégítő tápegység pedig ennek az összegnek körülbelül a duplájába került, tehát a legütősebb kombó olyan 70 000 forint körül áll meg.
Az első komoly ellenfél, amit találtam, az a Yamaha AS201-es, ami árban körülbelül pont ugyanennyibe kerül, tehát ha maximumra konfiguráljuk az A07-est, akkor szolgáltatások tekintetében találunk jobb erősítőt nála, ha hangminőségben ez nem is feltétlenül igaz. Az pontosan látszódik, hogy a táphegység nagyon fontos, és a végső árat is befolyásoló tényező. Ha elég számunkra egy 24 volt 5 amperes táphegység, mert például olyan hangfalat szeretnénk meghajtani, mint ezek a klipsek, akkor már fele ennyiből is megúszhatjuk, és akkor az előző példámban szereplő Yamaha semmiképpen sem alternatíva. Hasonló a helyzet a Sony STR DH190-esével is, amely egy viszonylag jó hanggal rendelkező és nagyon kedvező áru erősítő, sok remek szolgáltatással. Szóval azt gondolom, hogy ezen a ponton kell egy felnőtt döntést hozni, hogy az elérhető hangminőség számít, vagy a szolgáltatások mennyisége. Én ezt az erősítőt nyugodt szívvel ajánlom annak is, aki sokkal kritikusabb egy ilyen eszköz hangminőségével kapcsolatban, akkor is, ha azt nem a fő rendszerébe szánja, ugyanis ennek az erősítőnek bőven ott van a helye a középkategóriában, és mindezt belépő kategória alatti áron tudja. Ha van kérdésetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor tegyétek fel a videó alatt, vagy a Discord szerveremen. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon vagy a PayPal-on keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!